Sziasztok, itt Attila, ez pedig a Gamehalom csatorna, The Masquerade, Vampire? The Masquerade Swasongt 10. része. És itt vagyunk újra Alissával, vagy hogy hívják ezt a karaktert? Leisával vagyunk újra itt. Szóval az történt, valamilyen módon sikerült kitörölnöm a mentésemet, és előről kezdhettem az egész játékot. Igen, az online mentés sem működött, igen, fizikailag a gépen se volt mentés. Szóval maradjunk annyiban, hogy átküzdöttem magam az egészen újra, és itt kihagytunk egy-két dolgot, amit csak úgy megtaláltam, miközben haladtam az egészre. Szóval ennek a csávónak tudunk adrenalint adni, amit egy gyógyszeres dobozból szereztünk. Minden döntést nagyjából ugyanoda vittem, mint ahogy eddig volt. Egy dolog kivéve, MM-nek az összes memóriáját visszaszereztem. Így tudjuk, hogy vele mi történt, majd arról beszélünk esetleg, hogyha fontos lesz. Minden esetre most nézzük, adjuk be az adrenalint neki, hogy mi történik. Illetve beszélni fogunk a pappal is. Szerintem az veszélyes, viszont ki akarom próbálni, hogy mi történik. Mert a játék múltkor nagyon a szemembe nyomta, hogy nem beszéltél pappal. Calm down. I can't feel my legs. I can't move. Igen, eléggé furán nézel ki. Oké, mi történt? Tell me what happened here. Thugs. Armed. No, not thugs. I think they were military. They just opened fire. We didn't stand a chance. Who were they? It hurts. It hurts. Én nem számítottam, hogy nagyon sok mindent fogunk megtudni tőle, mert Do you know where Miley alapvetőleg is? nélküle is megtaláltuk Miley-t. I don't. Miley-t, vagy hogy hívják? Amy, go. And Jara. Jara. Did you see Jara? She fought back. Huh, that's the Jara I know. They didn't kill her. Ah! They took her. Ah! Leave him. Help me. You need to make your peace. Azt hiszem I meghalt. hate being right. At least I know that Miley wasn't here. De még mozog a szeme. Inspect. That's a knife wound. Huh. Bringing a knife to a gunfight? Oké, és ez nekünk fontos, a csávó még lélegzik. Mármint lehet lélegezni, nem lélegzik, hogy néz ki? De a szeme még mozog. Nem akarsz itt szólni, tudod, a neki Two például? of us isn't overkill, if you pardon the expression. Oké, jó, akkor maradjunk annyiba, hogy ennyit tudtunk a csávóval csinálni. Én nem mondom, hogy ez is több, mint amit múltkor csináltunk. Szóval, először is, amit szeretnék csinálni, az az, hogy itt tudom, hogy itt megállap... Ja, jó, oké, azt hiszem ez valami emlékbeszéd, amit így hallok. Szóval itt tudom, hogy lesz egy olyanunk, hogy K12. Azt hiszem az kell nekünk, vagy KI2, attól függ, hogy nézzük. Milyen sejtelmezzen nem megy. Le volt némítva a játék, és valami sorozatot néztem, vagy valami hasonló, amikor vittem végig újra. Szóval most kicsit más az élmény, úgyhogy most hallom a hangokat. KI2, aha, azt szedtük be múltkor. Oké. Akkor amit még szeretnék, még mielőtt a paphoz megyünk, hogy lehetőség szerint, ha tudok valahol vért szívni, akkor azt úgy meg kéne tenni. Illetve 6 darab ilyen pontom van. Azt tudunk javítani rajta, hogy egy ilyet felhasználok. Így, most van 11 darab dialógus pontom. Így fogalmazzunk úgy, hogy több esélyem lesz, hogyha bármi probléma történik ott. Illetve a vérszomjat lejjebb kéne vinni. Valaki még nincs, akit nem ettem meg? Egy safe zónom még van. Szerintem kéne lennie még valakinek, akiből tudok enni. Itt van például egy csávó. És lehetőség szerint nem akarok megölni senkit. I'm sure it was worth the cost. So it was.
That was expensive. Milyen hangon beszélt? Come on, our hands on deck can't hurt. Istenem, ezt minden egyes alkalommal elmondod, mikor erre jövök. Itt valaki. Itt is van egy safe zone. Itt sincs senki. Értitek? Van egy csomó ember mindenfelé, de csak ilyen kiválasztottakat nevezhetek meg arra, hogy igyak belőlük. Erre itt volt a másik csávunk, tudjátok, a nem tudom, az az idióta, aki bezár minket folyton, azt kezeltet minket. Léci, köszi. Jó, szerintem nem fogunk szívni senkiből se vért. Ezt megnéztem-e vajon? Read. Aha. Oké. Valami mondani való? There's a note on this one. There's a note on this one. Nagyon jó. Hát akkor ez hasznos volt a számunkra. Jó, azt már olvastam. Na jó, nézzük meg, hogy itt mit. Sense something. It's coming from over there. Mom! It's dangerous. I know it. Tudunk? Stop. You can't go in there. Monsignor's standing orders. No interruptions. So Stanford is back there. But I just wanted to... It's too dangerous, and you know it. Túl You've veszélyes. got something to give him. Tell Olsen is novice. Suit yourself. But remember I warned you. That's not very encouraging. Nem tudok vért inni belőled? És ha csak szimplán tovább megyek. Enter. Ha belépek, akkor innen nincs visszaút. Wow. Őszintén nagyon kíváncsi vagyok, de... Tehát... Akkor egy ilyen fejezetet lehet másképp is befejezni. Hogyha bemegyek oda, ugye van egy ilyen nyíl, ami át van húzva, és az mutatja, hogy nincs visszaút. Hogyha ezt kiválasztom, nem itt lehet kiválasztani, beszélni lehet vele. Kiválasztom ezt, akkor azt mondja, hogy ott sincs visszaút. Vele tudok beszélni? Ki vagy te? So, has Semmit nem forensics látok. processed the bedrooms? Olsen. I think so. Yeah, Gondolom. I think so. They, You think so? Isn't there anyone here that can inform me about anything? I've been asking for an hour. Yeah. I must give Monsignor an Popizé. update detailing how long this is going to take. Let's not keep him waiting then. Papnak a the local tanonca. police are very... Just tell them Agent Olsen sent you. And we will see how high they are willing to jump. We still have bodies to evacuate and samples to recover. Olsen. That's Monsignor Stanford's novice. Come on, let's not waste any more time. Most ez volt valami feladatom ezzel kapcsolatban? Utána nézek valamit, hogy tudok-e beszélni a többiekkel itt. This attack was prepared. We're gonna run short on materials here with all that needs swabbing and bagging. I'm busy. Sorry. Please don't touch anything. We're barely treading water here. Oké. Egyelőre nekem nagyon úgy néz ki, hogy nem tudok beszélgetni senkivel se. Mindent összegyűjtöttem, most kicsit aggódok miatt, hogy mindent begyűjtöttem sikeresen. De szerintem igen. Csak nem hagyok itt semmit. Hopp, ez micsoda? A stake. There's no Ja, doubt jó, about igen. it. Ezt már This is olvastam. for us. Tudjátok, mi volt a másik nagyon szíves, mivel semmilyen mentésem nem volt. A beállításaim megvoltak, de a mentéseim nem voltak meg. Így a játék nem engedte, hogy áttekerjek bármit is. Vele tudok beszélni? Need to be real quiet now. Oké, jó. Akkor szerintem figyeljetek, mivel... Ez nem egy jó döntésnek tűnik nekem, hogy arra elmenjünk. Figyelmeztettek is minket. Maradjunk annyiba, hogy akkor maradjunk annál a döntésnél, amit már egyszer meghoztam. Which one do you want to take down? A KI-12-t. Látjátok, itt is van egy ilyen nyíl visszafelé. A KI-2-t Taking szeretnénk. this one. You get that down? Yep, got it. Az lesz, amit múltkor is vittünk, illetve szerintem az lesz a jó Let's go, doboz. Sugarfangs. Quick steps. Let's go, Sugarfangs. Is everything okay, Mom? Yes, Cukor Pumpkin. agyara. Come on.
cukoragyarak, az a See you sugar later. friends. Azt hiszem nem, sóagyar? I hope it's Miley. Sugar. Salt, nem, cukor lesz. Cukor. You could have met an important emissary of Second Inquisitor. Okay, failure, hát az, ja. -20 to next experience cost for the rhetoric skill. Aha. Jó, hát igen, alternatívaképpen ezt megtehettük volna, viszont akkor nem, tehát akkor nem hozhattuk volna vissza azért. Igen, szerintem akkor ez lett volna az, ami nem sikerül. Szóval ezt teljesítjük, és ezt meg nem teljesítjük, ezt itt. Szerintem ez egy jobb döntés, mint sem oda menni a pumphoz, ami veszélyesnek tűnt. Ha minden igaz, a Richarddal meg ugyanúgy elvesztettem azt a vitát, amit ott nyomatott, de őszintén szóval nagyon idegesít a csávó, ahogy beszél rólunk, meg ahogy hozzánk kell. De jó, Caleb jön! Na, van 155 pontunk vele, ővele határozottan jobban teljesítettem a múltkori alkalommal, mert fejlesztettem a deductionjét, tehát én osztottam el a pontjait, és most is ezt fogjuk csinálni, viszont még mielőtt bármit is csinálnék, szerintem egy presence. Mit csinál presence? Dialógus choice. Dominancia 3-ra van fejlesztve, ha megnézitek. The next skill will automatically success. 120 pont kéne. Fortitude, ez mit csinál? Aha. Kéne egy presence is. Ez dialógus dolgokat nyújt nekünk. Igazából tudom fejleszteni mindet. Szeretném. Van itt még valami, amit esetleg tudok fejleszteni? Nem, így mindenünk egyes marad viszont ezek közül. Szerintem a dominanciát még nem éri meg fejleszteni, azt még hagyjuk egy kicsit későbbre. Elég az a dominancia, egy deduction, egy education, az igen, intimidation, így. Így. Én azt akarom, hogy Caleb az ilyen... Szóval te mondtál valamit, és így tudjátok, ilyen jó keményen így megijeszti. Puff. Na. És ha minden igaz, akkor most mind a 3-ban a döntéseinkkel együtt visszatérünk meg, amiket elértünk. And like always, you've completed your mission. Like always. Those words don't come from me. You must know what they say about you here. No, I don't know. Enlighten me. Well, you have kind of a reputation. It's actually rather flattering. Egész jó reputationünk van. Figyelmeztessük. Kérdezzük meg. What exactly do they say? Oh, you want to know? I didn't think... Simple curiosity, nothing more. Everybody kept saying that Caleb Bazori has been in tough spots before, and that you come through them unscathed. They were right. Don't listen to gossip. Veszélyes Forge your own helyzetekben, opinions. és túléltük. Don't worry about it. It's not a natural thing here. It takes some experience. Mens et manus. Education 2. Ez az. Mind and Caleb az That's the MIT intelligens. motto. Intelligens One of my és teachers used to veszélyes. say that the only way to really learn something is by doing it. You have a lot in common with him. I'm unsure of how I'm supposed to interpret that. It's a compliment. You didn't tell me what was in those vials you gave the prince. I don't see how that's any of your business. To make up your own mind about something, the best way is to go to the source. And apparently, Jason Moore is well informed. I see. You'll have to be patient, Fang. Do you think your success on the mission could play to our advantage? I mean, for... The prince will decide your fate when the time comes. Being useful to her can't hurt. How do you feel about it? Honestly, I just want to get it over with. Like when you're going into finals. Even if there's no going back? It's a little late for that, isn't it? It is. Your child, Beryl Underwood, did he have any second thoughts? I don't want to discuss it.
He's your only child, so I wondered how it went. Well, could you enlighten me? Szóval Caleb csak egyetlen embert alakított át. Beryl is méghozzá utáljuk is. very different from you. He always has been. Vagy legalábbis én utálom, de szerintem Caleb se bírja. It won't happen again. Beryl would have begged me to get what he wanted. Your patience reassures me. I'm making the right choice with you. You seem to really have a problem with him. Yes, and that's why you must stay away from him. This separation between you. De meg akartam volna félemlíteni. Az nagyon kár, hogy nem tudtam. You know this is something I don't discuss. Még nagyon az elején egyébként a játéknak. Intimidation. If she has something to tell me, she would better say it. Megfélemlítjük. Opponent fókuszált egyet, de én is egyet fókuszáltam, szóval abszolút a győzelmünk. I'm not one to beat around the bush, especially on a matter like this. So either be frank with me, or be silent. I'm sorry, it's just that it's not easy for me. I'm listening. Beryl asked me to come by and see him. Did you? I didn't think anything bad could happen. I actually thought that... You ignored what I told you. Don't ever do that again. Látjátok, ezért. What did he want? Ezért megyünk ilyen megfélemlítésre a Calebben. He wanted to get to know me. He told me about Seattle, the Camarilla. He was just being nice, that's all. Beryl isn't nice. He's dangerous. I'm going to have a word with him. But... Wait here. És akkor megyünk most beszélni vele. Nice. And then you can go rest. All right. Beszélgessünk mással is? Van más, akivel tudnánk beszélgetni? És bejelölgetjük, hogy vannak ezek a safe pontjaink. Nincs senki. Ezt a látást nem de fejlesztettük. Így bejelölgettük. Hol találom vajon? Hopp, telefon. A message from Caius. Need you downstairs. Urgent issue. Bad timing. I'm going to have to choose. Help Caius or speak with Beryl. Választanunk kell. Make a decision. Menj le, vagy beszélj Beryllel. Jól van. Lemegyünk. Lemegyünk, mert azt mondta, hogy fontos. Lehet, hogy ez egyébként még a kis társnőcskénkbe fog kerülni. Ez micsoda? Ja, az csak egy lámpa. De sötét van ebben a játékban. Ti mondjuk többet láttok, mint én. De nem ide akartam. Édes Istenem, még a végén bele fogok futni a csávóba. Merre van a lift? Ja, van középen lift. Várjátok, van egy lift itt, de van itt középen is egy lift. Ez kell nekünk. Belefutok a csávóba, amikor nem is akarok vele beszélni végül. Jó. Pedig meg akartam félemlíteni a másikat. Security HQ. Az, akivel megyünk beszélni, az azt hiszem, ő az ilyen biztonsági és őrségnek az ilyen feje. Szerintem emiatt ez egy gélebesebb döntés. We're waiting for Mr. Lito's signal. Until then, if you have any questions, save them. Got it? No problem. Great. Okay. Everything we're doing here, it's a bad sign, isn't it? This is the first time we've worked together. I'm big on discipline. No problem. Okay. I want to report on his activities pronto. I don't like the sound of that at all. Mi történik? Mesélj! Miért kellett ide jönnünk? Happy to see you, Caleb. We don't usually let anybody down here, but I can bend the rules for you. Igen, mert másodszor engedtetek be. Szóval elmondanád, hogy mi ez a nagyon fontos dolog? Some things come up. On the night of the attack, someone sent a message to an unauthorized recipient. Ki? Do you know who it was? Not now, but I will soon enough. Valaki egy nem megengedett személynek küldött üzenetet. Caleb, I need your help. I get the feeling that it's all connected. It's too huge to be a coincidence.
Do you suspect anyone in particular? Jara Drory. Jara? Miért? It's easy to accuse someone who's not here to Várjátok, meg tudjuk nézni ki a Jara? Nem emlékszem már. Itt vannak. Jara Drory. Nincs képünk. Nincs képünk hozzá? Róla van, róla is van. Akkor még nem láttuk, akkor csak hallottunk róla. Akkor csak beszélgettek róla, de még nem láttuk akkor. Lehet, hogy nem is lesz soha kép róla. Yes, and I might have it all wrong. But I wouldn't accuse her unless I had serious doubts. Think it through carefully. For starters, she's one of the few who knows how the system works. She'd be able to cover her tracks, wouldn't she? Maybe. But maybe she made a mistake. According to our intel, Jara may have been captured. She was caught. Szerintem itt az előző döntéseink alapján változott. Anyways, nothing concrete. Just a hunch, if you want to call it that. In my place, under the current circumstances, I can't really go poking Szerintem, lehet, hogy nem, de honnan tudnál Gélebb? Csak az eddigi karakterünk alapján, a Leisha alapján. Vagy, amiatt, mert az előző történetben végigmászkáltunk ott a szobában a mornál. Why? Because I'm about to erase a ton of data. It's the Code Red protocol. And since Jara vanished, the prince wants her personal data to disappear along with her. That doesn't give us much time. You in? Okay. I could maybe go and take a look around. Great. I found a key to her room. Take it. A vörös kód miatt törölniük kell az összes adatot jóformán. From Jara Drory's computer before everything disappears for good. Just insert this thumb drive and it will download everything I need. És emiatt utána kell járnunk, gyorsba át kell néznünk minden adatait, még mielőtt törölésre kerül, hogy ő az a... minek nevezzem? Az áruló. Talán inkább talán ez egy jó megfogalmazás. Természetesen köztünk marad. Don't come back to see me here. It's supposed to be sealed. It'll look suspicious. I'll send in an engineer after you. Give him the drive when you're done, but don't tell him anything. We have to keep this between us. As you wish. Oké, nagyon titkolózósan csinálja, de meg tudom érteni, mert ez az egész helyzet szinte ilyen Game of Thrones, ami itt megy. Most már csak meg kell találni a szobáját Jarának. There's no point in hanging around here bothering me. It's gonna take me a while. Very well, Mr. Sheridan. Please excuse me. Ó, itt fogják és szétdarabolják az összes minden adatot, ami van. I can't wait to be done with this. Nézzük, hát találunk valamit, amit felvehetünk. Boston Domain Decree of Embrace. Donald Ross Embracing. Aha, jó. Ez nem minden, hogy olyan fontos nekünk. Ez Boston Domain. Benjamin Bevel. Jó. Nagyjából felsorolta, hogy kik a izék. I've been at this for hours. I've been at this for hours. Te ki vagy? Secretary of Abigail Norman. Lazarus Sheridan. Kelton Hadland. Journey Atkins. Egyik se kell nekünk. April. Nem ő kell nekünk, that's for sure. Nekünk Jara kell.
Jara, Rory, Tajan, Sianka. Erre lesz a Jara. Ő az ilyen tanácsnak a tagja jó formán. Now get out of here before I make your blood boil. Mr. Siaka, you're taking a big risk. Goodbye. Wow, mi volt ez? Asshole. Lol. Oh, I hope there won't be another attack. Oké. Úgy tűnik, hogy nagyon sokat nem beszélgethetünk, vagy csinálhatunk ilyen opcionális dolgokat. Szóval használjuk a kulcsot, azt menjünk be. Hogyne. Miket találunk? Itt egy levél például. Jara, I would have liked to give you this bond that you have been waiting for so long. Wow, ez rímelt. Bond, long, but I can't bring myself to condemn you to my situation. But don't be afraid, I will never abandon you. Jara, never. We are bound together forever. We are one since the first night, the first instant. Nothing can ever keep us apart. I promise. K. Valaki nagyon bele van szeretve. És nem fogják elválasztani. Let's see if Caius was right. Look at the picture. Várjátok, a Jara, izé? Azt kinyitottuk, de nincs benne semmi. Igen. A Jara... Nem, ő nem Jara. Itt a doboz. It appears that this place was hidden with an illusion. It's not like Jara to let that kind of thing wear off. Aha, szóval az illúzió elmúlt. Jara always was old-fashioned. Whatever's in this box must be important. Oké, erre nem hiszem, hogy rájövünk csak úgy. Értem, hogy működik, viszont... Hogy állapítjuk meg, mi a kód? Where are you? The time has come. Password. Arrival. A jelszó az érkezés. 2-3. Itt az egyik oldala az doboznak a jelszóhoz. 2-3 jobbra. Jara has always been wary of new technology. Itt a másik oldala. 1 balra, 2-3 jobbra. Oké, akkor ezt szerintem ki fogjuk tudni nyitni. 1 balra, 2-3 jobbra, és le. Ott van. És ezt megtalálhattuk volna Leisával is. Jara was conducting her own investigation. There is no way Caius would be expecting that. Aquila Corvus Deciphered Conversation. Jara valami után nyomozott. Thank you. It appears Caius was wrong. He and Jara may have been looking for the same individual. Igen, úgy néz ki, hogy a Jara ugyanazt a szemét keresi, mint amit a Caius, vagy hogy hívják, keres. Tudjátok, hogy ki hívta azt a számot, vagy ki okozta ezt az egészet, egy lázadót jó formán. Jó, szerintem úgy tűnik, hogy itt nem nagyon van bármi még, ami Arrival. Consult, insert bug. Szekert végig megyünk. Oké. Kész vagyunk, insert. Egy percig tart. Fura, hogy ez így van megoldva. Valaki jönni fog? I hope Caius will be able to use what's on this thumb drive. Okay. I think that's everything. Now it's Caius's turn. Jó, végeztünk.
Ja, megtaláltunk mindent, amire szükségünk volt. Azt hittem, az egy lépcső amúgy ez erről az oldalról. De innen látszik, hogy nem. Fura. Weren't you the one who was doing surveillance on the Roxbury bunch? Hello, Mr. Bizori. Mr. Leto asked me to wait until you were done. He also told me you'd have something for me. Ó, igen. Here it is. Give it to him, and him alone. And don't ask any questions. I get it. Are you done here? You may proceed. Thanks. I hope Caius knows what he's doing. Aha, és szerintem most törlik az Ready adatokat. to see me now. I won't make her wait. És beszélhetünk a herceggel, jó. Hol van a herceg? Erre? Erre? Nem ez lesz? Ez ilyen tanácsterem lesz. Princes come and go. In the end, it always comes down to a struggle for power between the prince and their primogen. Hazel is strong, Primogen. but will she last much tanács. longer? Caleb, our secret agent is back already. No? Yeah, is The it? soldier is on furlough. Not for long, I'm afraid. The prince will undoubtedly have some new task for me. At least she trusts you. She hardly speaks to her primogen. Even Beryl is in the dark. He's not used to that. It'll be good for him. Nem mondunk semmit, nem adunk át plusz információt. Are you Caleb nem still mond not semmit. talking? You could say that. Any regrets? It's none of her business. I'd rather not talk about it. I understand. Personally, I find that giving a child so much power is dangerous. The problem is that you have to watch them all the time. Otherwise, they end up making a mess of things. Nem mondunk semmit. I don't know. Do you really think you'll have time to embrace Fang? What do you mean? Well, with all the elders gone, who knows who'll be next? That's not something I'm willing to discuss with you. Suit yourself. No, excuse me, I have to go. Ez egy nagyon jó beszélgetés volt. Hali. És akkor onnantól kezdve ő beszélt, mi meg így, aha, nem mondok semmit. Sorry, no. Na, hol találjuk vajon Hazelt? Mert oda kéne mennünk a herceghez, de hogy így... Hol van? Prince Office. Egyértelmű. A második emeleten. Nem sok emeletje van ennek a helynek. Még szerintem sose jöttünk így ide. The prince is ready to see you now. The prince is ready to see you now. Ja, végeztünk. Great. Lehet, hogy vannak dolgok, amiket most kihagytam. De eléggé egy irányúnak tűnt ez a rész itt. Szóval miben segíthetek, herceg? Caleb, My prince. we were expecting you. How may I be of service to you this time? One thing at a time. The situation has changed. The money is gone. The accounts have been emptied. Valaki kirabolt minket. That's impossible. Only Jason Moore could have transferred the money. The situation is dire. Moore would never have done it on his own. He would never have dared. I agree. It's much too bold a move for him. And that's what concerns me the most. Someone used him to attack us. Someone who was extremely well prepared. Anarchs, someone inside the Camarilla. The Hartford Chantry, nem, szerintem őket csak használták. Lehet, hogy nem. Our enemies are everywhere. They're not just kindred. No, the kind have no knowledge of our business. It's someone with diverging interests from our own. Someone on the inside. If there's a traitor among us, I'll have their head. One thing at a time. I'll take care of the traitor, personally. Failure is a luxury we will soon be unable to afford. If you have nothing more to say, we can move on to the reason I sent for you.
beszélgessünk a fájlokról. What did you think about Richard Dunham's file? Money that should be going to me seems to go missing whenever he touches it. Richard is far too important to me. I can't afford to upset him now. But if his research doesn't pay off soon, I won't hesitate to show him my disappointment. My disappointment. Azt tetszik. Hogyha a kutatásra nem hoz eredményeket, akkor nem fogok hezitálni, hogy megmutassam a csalódottságomat. Ez jól hangzik. Na, Jorának a fájlja. Jorah Drory's file? I wish I'd never seen it. There's too much I despise in it. She never mentioned she was monitoring the Primogen's finances. Or this, Catapotis. What on earth is it? I've got no idea. Igen, mi It is a doesn't sötétben add vagyunk. up. It seemed important to her. But she's not here to shed any light on it. Oké, hát akkor úgy tűnik, hogy ennyi, amit most tudunk. I've asked for your Haladjunk. presence here because I have a new mission for you. Na, hova küldött Delson Gélbe was tovább? able to track down the men who attacked us. It wasn't easy, but it was impossible for them to disappear without leaving a trace after what they did yesterday. Where are they hiding? Long Island. Ó, education, srácok, olyan okosak vagyunk, tudjuk folyamatosan. Yes, of course. An abandoned facility just off the coast. An old fort. It's the ideal place for a secret base. And certainly much more. Who knows what they're up to out there? How is it we didn't notice a thing? They have abundant resources, and we're short on eyes. It doesn't matter. We'll find the people responsible for the situation later. Our most pressing issue is preventing them from striking us again. How? You're going to go there and kill their leader. Géleb az oda megy, és megöljük a hadvezérüket. Legyen. As I've said before, you can count on me. Good. That's what I was hoping you'd say. Bár őszintén When the aggódok, time hogy szerintem comes, Gélebet ki fogják I nyírni won't egyedül. forget to reward those who've been loyal to me. I won't let you down. What's the plan? De úgy érzem, They hogy Géleb így evacuated the válaszolna. bodies from the site of the party, which is how we were able to pick up their trail. There's a small, nondescript warehouse at Jeffrey's Point. As far as we can tell, their transfers from Boston to Long Island are made by boat. To avoid drawing attention to themselves, they've chosen to employ only small craft. There are bodies packed in the warehouse waiting to be shipped over. Do you get the picture? You want me to disguise myself as a body to be evacuated? Exactly. All you have to do is stop simulating your vital functions for a few hours. It's risky. It's risky, but it's now or never. We might never Szimulálja get another azt, hogy opportunity. életben van. We Nice. have to try. The last Halottnak transfer tetteti probably magát gonna take place konkrétan. tonight. After that, there's no way of knowing when we'll get another chance. How exactly are we going to go about it? Why don't we attack them head on? Miért nem támadjuk meg szemtől szembe We őket, know igen? where they are. Why go through their warehouse? Charging into Long Island blind would be far too risky. And with a No, traitor in it's, our midst, I'd rather keep this to a small circle of trusted people, to avoid any other unpleasant surprises. Képzeljétek már el, hogyha mindenki az oda menne, és megmondaná neki így titokban, hogy van egy küldetés, és a tanácsát szeretnék kérni, és akkor azt mondaná egy különböző helyekre, hogy hol van az ellenség bázisa. Értitek? Hogy esetleg így kifüstölje az árulót. Mert az áruló akkor azt fogja mondani, hogy oké, akkor Budapestre akarnak támadni, mert azt hiszik ott a bázisunk. De közben meg mindenki más települést tud. Értitek? Oké, haladjunk tovább. Nem kell mondani még egyszer a dolgokat. You'll be in uncharted territory. You'll be on your own. Lehet a fizikai képességeinket növelnünk kellett volna. He's the head of the Boston Task Force. He's part of what they call the Society of Leopold. Someone else will take his place. No need for you to worry about that for the time being. Your mission is to eliminate Stanford, and that's all. What do we know about What do him? we Mit know tudunk about róla? this Stanford? Not much. They're very careful. He was sent from the Vatican. He brought other fanatics with him.
If he's here, it means that Rome has faith in him. And that can't be good for us. Oké, eléggé bíznak He's benne. got to be taken out. És egy B-terv I esetleg? don't wish to be the bearer of ill tidings, but what if I fail? Do you have a backup plan? Caleb, you won't fail. You're our only hope. We place all our Oké, trust szóval in you nincs to B-terv. complete this essential mission. Nem hibázhatsz. There's no room for error, Bizori. Legyen. És mi lesz az Aren't you árulóban? worried someone will tip off the SI? There's still a traitor among us. The traitors, my department. You need to strike quickly, and don't let anyone know of your plans. We can't take the slightest risk. Oké, senkinek nem mondhatjuk el. Oké, készen állunk. I've heard enough. Very well. Then you should get going. We've already lost enough time. Very well. My Eléggé prince. gyilkos küldetés, de ki tudja, lehet, hogy sneaky-ben tudjátok, így végigmegyünk, és akkor Gaeletbe meg tudjuk ölni. Mit hagytunk ki? You could have decided to confront your child, Beryl, jó, azt tudjuk. You could have questioned Jason Moore's bodyguard in the cart interrogation room. Szóval Jason Moore-nak a testőrével tudtunk volna még beszélni. Jó, az nem egy olyan nagy veszteség. 200 pont MM-mel. Azt a mindenit. Auspex, ezt kéne fejlesztenünk mindenképp, szerintem még egy jó lenne. Presence, mi a presence? Mit csinál? Presence, dialógus choice. Vagy pedig, jó, szerintem az kettesen jó, a presence-t is Nem került jó formán nagyon sok pontba, mert tudtuk használni. 80 pontunk van még vele. Education. Deduction. Social, mental. Social-t olcsóbban tudjuk fejleszteni. Fizikait azt nem látom értelmét. Technológia. Ó, és tudjuk a deduction-t is még fejleszteni így. Jó, szerintem ez így jó pontelosztás. MM-mel nagyon sok pontot tudtunk gyűjteni az előző körben, rengeteg mindent tudtam csinálni. Viszont vele már csak a következő részben fogunk kezdeni. Itt megy Gaeletbe, hogy kiküldik a küldetésre. És a beszélgetés elejét. I'm guessing you tipped Bizori off to the traitor? Yes. Any news? Nothing since Richard's report. My city is in danger. Everything I've built, all the dreams I've invested. That Judas is a threat to everything. Not for long. You'll bounce back. Yes. Congratulations on your negotiations with the Chantry. Our agreement with Hartford is crucial. Oké, ehhez még visszatérünk, mert lehet, hogy ebből egy érdekes beszélgetés volt, mert nem tudom, mennyire tudja a részleteket arról, hogy miket tárgyaltunk le velük. De ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, nézzetek körbe a csatornán, hát ha találtok mást, amit szívesen megnéznétek. Én ajánlom figyelmetekbe The Mercenary Assistantet, mert szerintem egy nagyon királyjáték. És aztán majd legközelebb is jövök a következő résszel, addig is pedig sziasztok!